ponton be kell. Robi, jó olvas? Jó, nagyon oda bassz. De fel van húzva. Üzenbiztos. Fecokám? Nem csinálsz, te kell szerzni, meg húzod a gázt is majd. De ne biciklizzél vele, nem kell, bicikli! Elkapja, hajtva aztán. Gyerünk, tekerjed! Tekerjed vadul. Húzzál neked egy gázt. Ez nincs hátsó lámpád! Nincs hátsó kötvény! Hallod, valami német úgy találtam, úgy tudtam valahol. Komolyan túrtad? Valami 20 rongyot adtam érte, de ilyen 50-60 rongyokké megy a neten. Nem néz szarabb állapotról. Kurjad de ki! Basszad de ki! Gyerünk! Superman! Mi van, Superman? Nagyon nyomod! Látod? De mégse bicikli bazd! Hatásod? Szoktam mondani, pillanatok alatt úton van! Automat talál! És működik persze! De ugye 40-en mentem ott hátul. Pillanatok alatt úton van, én mondtam neked, úgy ugrik. 60 lábot nagyon tudja! Még te is mennyi vagy mázva, bazd, hogy megy a Hát jó. Nem kiszartunk, nem bármikor folyik, nem.